Én itten álltam, néztem a ablaküveget, még mindig ott van a üvegcserép a könyöklőn. Amikor a szemem sarkából észrevettem, hogy valaki arról rohan. Abba a szempillantásba, ahogy ideért, ütött is. Ő tovább ütött azonnal, utána jött egy kicsit idő, én így védekeztem. Egy kicsit idő múlva jött egy másik, egy valamivel idősebb gyerek, az meg elkezdett rugdosni. Majd megfogta a fejemet, mert hát így voltam, és az itt lévő kőbe beleverte. Egyfolytában üvöltöttek, hogy megölnek bennünket, engemet is. A többiek pedig ott voltak, és annyit nem szólt az a sok ember, hogy hagyjátok abba, nem mondtak egy semmit. Jászapátiban egy héttel ezelőtt lincselési kísérlet történt. Egy idős házaspárt támadtak meg, és annak férfi tagját hát gyakorlatilag majdnem meggyilkolták. Alelnök társammal, a Trapát István országgyűlési képviselővel lejöttünk ide Jászapátiba, hogy tájékozódjunk az eset felől, illetve hát elkísért minket a Magyar Önvédelmi Mozgalom és a Betyársereg néhány tagja is. Ide menekült be az idős férfi, és itt már ömlött a fejéből a vér, még a mai napig is látszanak itt a vérnyomok itt a ház előtt a betonon. Hát ezt nem illik csinálni, de... Ez van. Igen, azt mondta a rendőrség, hogy ez 8 napon belül gyógyul. A Berényi kórház mondta. Tavaly valamikor ide költöztek, hát csak annyi volt az egész, hogy a fiatalasszonyka üldögél a folyosón, dohányozgatott, ennyi volt, szólni nem szóltunk, meg a fiatalembert is láttuk. Pesten voltunk vonattal, autóval jöttünk haza az állomástól, és hát egyszerűen nem tudtam, hogy hova jövök, mert zúgott a zene. És hát ez engem nagyon-nagyon zavar, mert van egy ajtóvonatom, ami miatt ugye fekve is, meg egyébként se bírom az ajt. Kitették a, hát egy ekkora valami, olyan, mint egy húzós bőrönd, fekete volt, kitették, és akkor rettentően, de akkor már hát a környék is zúgott a zene. Pillanat. Bemegyek az utcába, odállok a kerítéshez, köszönök. Mondom, ne haragudjanak, még csak lesetegeztem őket. Ne haragudjanak, mondom, eddig semmi probléma nem volt közöttünk, ha megkérhetném, időskorunkra, egészségi állapotunkra tekintettel legyenek szívesek halkabbra venni a zenét. Hát a fiatalember visszaszólt, hogy hát minden fiatal hallgat zenét. Erre én mondtam, hogy oké, hát mi is voltunk fiatalok, de ez nem megoldás. És akkor ez volt 21-én délután, este már dupla hangerővel. Csak azért. Hát csak azért, és ez a, ugye ez a bosszúállás. Típus. Rendőri intézkedést kértem, csendháborítás. Megmondtam nevem, stb. Minden lejátszódott. Hát akkor mi már ugye Pongyolába kimentünk a férjemmel a ház elé, de nem ki az utcára. A hölgy az kindohányzott, a lakó kindohányzott a folyosón, megjött a rendőrautó, beszaladt az utcába, ott valamit szólhattak ki, visszatolatott, eltávoztak. Még jobban ment a zene. Az már lelki dolog volt, hogy anya vagyok, és mondom, tudomást szereztünk róla, hogy 4 hetes kisbaba van. És mondom, hát hogy lehet egy szobakonyhás lakásba ilyet csinálni? A fiatal asszony, a szomszéd felháborodva, ordibálva, neki esett, hogy feljelentettük a gyerekét, és akkor a férjem azt mondja, körülbelül három lépést próbált megtenni, amikor érezte, hogy háromszor öpőlel hátba lett vágva. Ezt a hölgy tette, de ugyanúgy kiabálva, szitkozódva, rögtön hívtam a 112-t, elmondtam, hogy mi történt. Rögtön mondták, hogy küldenek rendőr, tényleg pikpakit voltak, itt volt a rendőrautó, a járőrautó. Hát ugye igyekeztek volna ellátni a dolgokat, amikor egy 3-4 percen belül megérkezett a család. És akkor az apa hátulról kiszállt, elkezdett ordibálni, hogy az unokájáé öl, a Janeknak leszakítja az állát, bennünket megöl, kiirtja a családomat. Ez volt az alaphang, de ez csak ő ordított, és akkor a rendőrök rászóltak, hogy fejezze be, stb.
tanúként, hogy valószínű, akkor minket is vegyenek már olyan gyámság alá, hogy szóljanak nekik, mert a kisgyermeknek se tesz jót. Én olyat soha az életben nem kértem, hogy vegyék el tőlük. Egy nagy darab sziklakő körülbelül ott az én helyemen, itt, ilyen távolságban az függöny leszakadva. A másik kő, meg körülbelül, ahol a képviselő úrnak van a széke, már mikor elmentek a helyszínelők, hogy én nekem akkor, már férjemet elvitte a mentőin, akkor, mikor az rá, hogyha mi itt fekszünk, tehát a mindennapjaikat élünk, hát akkor most itt nem beszélgetünk. Én felkeltem, kivicegtem szépen, csak benéztem, ahogy telefonált. De csak benéztem, láttam, hogy tiszta üveg, ott a nagy darab kő, mondom, megnézem már kívülről is, hát hogy, mi van, vagy hogy néz ki. Szépen kimentem körbe, láttam én, hogy a oláhék itt vannak, vagy 20-an, vagy 30-an. Férfiak, nők, minden itt vegyesen, hát meg hát ő. Eljövök ide, pont szembe álltam ezzel az ablakkal. De nadrág félmeztelenül. Egyszer csak a szemem sarkából egész egy alakot láttam felém rohanni. Amikor arra odafordultam volna, nem messze volt, hát 3 méterre van az én, ahogy én álltam, még a sarok. Hát egy pillanatok az orait, de már ütött is, hát meg is látszik. Hát én persze eldőltem, mert mondom, nem jó a lábam, tehát instabil a mozgásom. Abban a pillanatban az a fiatal gyerek már rám is mászott, ütött, vágott, ahol csak ért. Meg én csak ezen a kezemmel támaszkodtam, ezzel próbáltam magamat védeni, hát ahogy tudtam. És ez alatt, a kezem alatt megláttam egy a srácnál valamivel idősebb gyereket üvöltve rohanni, de konkrétan nem tudom már, hogy mit üvöltött, hát gondolom megöllek, mert aztán később hallottam. Az odajött, az meg ütött, és elkezdett rugdosni. Hát én már földön voltam, ahol ért. Az első támadó az így a hátam mögé került, derekam fele, ez meg ami csak belefér. A csimbis, hogy megölnek bennünket, a gyerek az belelihegve így az arca, hogy fogom a férjem karját, de ez is, én nem tudom, hogy mennyi idő telt el, egy perc, 2 perc, az ott szörnyű volt. És én a férjem, mert mikor úgy magamhoz tértem, vagy nem tudom, ő engem támogatott volna befelé, én őt támogattam, és elindultunk, és húztuk a vért magunk után. Odakint a kiabálás az nem maradt el. Hát a szokásos, megölünk, gyilkolunk a saját házatokban. A fiatal asszony jókat nevetgélt. És a rendőr az a, mert mint kiderült, mint megtudtuk bent az őrsön, hogy az Olá Józsefnek a felesége. Tehát a Rolandnak az anyja verte be az ablakot. Úgyhogy, hát utána... De az a hangzavar, ami ott volt, az a fenyegetőzés, az a... Mocskolódás, mocspánykodás. Szóval az ember nem tudta most tényleg, utolsókat rúgom, vagy mi lesz? Mi lesz itt? És akkor, ahogy körülnéztem... Annyira félelmetes volt. Hát sokszor még úgy eszembe jut, hogy el tudom képzelni, hogy mi van ilyenkor, ahol még többen vannak. Hányat vittek be? Egyet se. Elmentek. Mit csináltak? Kávéval kínálták őket, szendvicsel, tejával? Vagy senkit nem vittek be? Senkit nem vettek őrizetbe? Akkor senkit. Az ott most is szabadlábon van mindegyik. Egyik sincs börtönben. Mindegyik szabadlábon van. Most. Gyakorlatilag a cigányok kis túlzása majdnem, hogy helyre nem tették a rendőröket, legalábbis a rendőrök nem intézkedtek megfelelően. Jó eséllyel senkit be nem vittek az eset óta, senki nincsen előzetes letartóztatásban, mindenki élvezi a szabad élet minden örömét, és gyakorlatilag tort ültek, mert ők ugye élték ezt meg, hogy győztek. Hogy 21-76 éves idős magyar ember fölött győzelmet arattak, vélhetően azért nem nyenge rasszista indítékkal, ami ugye általában fordítva szokott felmerülni, de ez az eset is jó példázza, hogy ők az igazi rasszisták. De miután azt látták a cigányok, hogy igazából érdemi ellenállásban nem ütköznek, sem szóban, sem fizikailag,
Ezért azt a következtetést mondták le, hogy ez jellemző rájuk, hogy bármeddig el lehet menni, és mivel nem találkoztak kellő erővel, ezért, bocsánat a kifejezésért, hülyének, gyávának, meghugyánszkodónak vélték egyrészt a rendőrséget, másrészt sajnos könnyű prédának az életkoruk miatt önöket. Ezen felbátorodtak, így jutottunk el odáig, hogy egy héttel ezelőtt kisján megölték önt. Én leírtam előre, ott van kint a Facebookon, le lehet követni mindent, az ég adta egyvilágon, és mondom a Csimbi, a telefonálás közben, hogy hát nem is az öreg érdemelte meg, mert az öreg asszony ott a nagyasszony, mert az jelenget, azt mondja, azt kellett volna tarkon verni, de még megtesszük. A férjemet... Van további fenyegetés is. Ez a telefon, ez vasárnap délelőtt történt. Véletlenül meghallotta, hogy valakivel beszélt, hogy a férjemet nem kellett volna, de csak egyszer. De ezt is szándékosan csinálták, úgyhogy hallják. Persze. Benne van a pakliba. Ez a lelki terv és akkor, része. És akkor az volt még, hogy a piszkos magyarokat ütni kell. És ami egyébként nagyon szomorú, hogy pontosan jól látszik, hogy az országnak egyre több pontján ez már gyakorlatilag megjelenik. Ugyanúgy Borsodban, most itt vagyunk ugye a Jászságban, de jellemző Nógrádban, Pest megyében. Még Sárkeresztúron Fejér megyében. Pontosan látszik, hogy érhetetlenné válnak a vidéki települések. 30 éve keresi a politika a cigányság kegyeit. 2015 a balliberális oldal seperte be a cigány szavazatokat, 2010 óta a Fidesz. 2022 különleges választás lesz, mert mind a kettő versengeni fog, és mind a kettő azt néz, hogy tudja őket felmenteni, kerengetni, legalábbis a 22-es tavaszi választásokig. Megoldani egyik sem akarja, mert minden választásra azt látjuk, hogy a választókorú népességben egyre több a cigány, akiket filléreként meg lehet venni, meg egy-egy korrupt, lefizetett vezetőjük oda teszi őket, ahova éppen a hatalom diktálja. És mivel lassan már királycsináló szerepbe kerülnek, tehát lassan már eldöntenek választásokat, helyi önkormányzati polgármesteri szinte már egyre több, tehát egyre több településen, itt a Jászságban is, országgyűlését is jelentősen tudnak befolyásolni, ezért nem lépnek fel velük szembe keményen, mert a politika eszközei, de igazából sem a Fidesz, sem a baloldal nem akarja megoldani, soha nem is akarta. Igazából azt sem tudják, hogy kellene megoldani. A legrosszabb a fiatal generáció, amelyik még annyi minimális tiszteletet sem ismer, mint esetleg a valamivel idősebbek, a sajátjaikat se tisztelik, megjegyzem, csak a magyarokkal szemben nagyon sokszor tényleg rasszista indítékkal, magyar gyűlöletből kifolyólag csoportosan lépnek fel. Lehet, hogy egy nappal később egymást is lepofozták, vagy egy nappal korábban, de amikor egy magyarral szemben kell összeállni, akkor összetartóak. Hát ha ez nem fajgyűlölet, amit fajgyűlölet alapú, vagy fajgyűlölet indítatású, akkor semmi. Igen, a tankönyv esete. Igen, és tulajdonképpen ami szerintem nagyon fontos az, hogy ez majdnem minden településünkön lassan így van, és egyébként szinte mindegyiken történik egyébként ilyen történet, amelyben pontosan ugyanezt látjuk, hogy először van egy verbális fenyegetés, a rendőrség képtelen csinálni dolgokat, utána megy a további jön a fizikai erőszak, és a végén pedig jönnek, amikor az elkövetőket kenyegetjük. Tehát ez pontosan látszik, és közben a vidéki Magyarország szépen lassan meghal, és akkor nem beszéltünk arról, amit ugye az elején már beszélgettünk. Olyan embereknek megy tönkre az életek, egyéb életen át dolgoztak, adót fizettek, társadalombiztosítást fizettek, nyugdíjjárulékot fizettek, gyereket neveltek ennek az országnak, és ezeknek az embereknek kell menekülniük, és egyébként nem tudnak a utódokra sem hagyni semmit, mert egyébként az, amit egy életmunkájával felépítettek, az gyakorlatilag tönkre megy, és 0 forintot ér. Ez brutális. Hogyha ezek a legfőbb döntéshozók, akik az elmúlt 30 évben ideig züllesztették többek között a Jászságot is, megtapasztalnák ezt a mindennapjaik során, és nem védeni őket a TEK, nem védeni őket a készenléti rendőrség, nem lenne pénzük személyi védelemre, fegyveres őrzése semmire, hanem az átlag magyar ember életét élnék, akkor két hónap múlva sírva költöznének el a budai hegyekből, meg Belpestről is, és sírva könyörögnének akár mondjuk a Magyar Önvédelmi Mozgalom, akár a Betyársereg zöld számáért, hogy valaki segítse nekik, mert rájönnének, hogy az általuk 30 év alatt szintén lezülesztett rendőrség, az gyakorlatilag teljesen tehetetlen. Hatalmas mennyiségű szavazóról beszélgetünk, akiket egyébként ugye a Fidesz ugye a törvény szerint azt mondta, hogy lehet szállítani is. És nyilván látjuk egy választás alkalmával, amikor ugye a kisbuszok megjelennek, a 10 fős kisbuszok, és nyilván tudják vinni ezeket az embereket szavazni, ahogyan egyébként az előző balos kormányok is egyébként nagy mértékben számoltak ezekre a szavazatokra. Tehát pontosan látjuk, hogy a politikának egyébként ezért nem érdeke ezeket a dolgokat egyébként megoldani. Több súlyos következtetést is
le tudunk vonni a néhány nappal ezelőtt Jászapáti történtekből. Nagyon súlyosan felmerül a törvényhozás 30 éves mulasztása. A Mi Hazánk mozgalomnak ezen eset kapcsán is szilárd meggyőződése, hogy a rendőrök papírmunkáját csökkenteni kellene, az eszközeiket pedig bővíteni, sokkal szabadabb kezet kellene nekik adni ahhoz, és sokkal több eszközt és létszámot, hogy az ilyen és ehhez hasonló eseteket megpróbálják minél nagyobb hatékonysággal megelőzni. Éppen ezért borzasztó nagy előrelépésnek tartaná a Mi Hazánk mozgalom, ha a rendőrök papírmunkaterhelése csökkenne, a mozgásterük pedig sokkal szabadabb lenne, ne kelljen attól tartaniuk, hogyha az ilyen elkövetői kör nyaka közé csördítenek, vagy kellemetlenül, vagy keményen lépnek fel, ami egyébként teljesen indokolt, utána nekik kell hónapokig, vagy évekig az ügyészségre járni. Én nagy tisztelettel arra kértem a helyi rendőrség vezetőjét, hogy fokozott körültekintéssel járjanak el az ügyben, és tegyenek meg mindent a további jogsértő cselekmények elkövetésének megakadályozása érdekében. Látható, hogy egy csendháborításból kiinduló folyamat hogy tud lassan pár hónap alatt emberölésbe torkollani, hogy néptelenednek el utcák, települések, hogy csökken a belterület ingatlanok értéke, és hogy veszítjük el lassan az ország egyre több települését, megyeit vagy országrészét. A Mi Hazánk mozgalom minden rendelkezésre álló eszközzel azért fog küzdeni, hogy ezeket a folyamatokat megállítsa. Épp ezért is van szükség arra, hogy az egymást 30 éve váltó, gazdálkodás szintjén váltogató politikai tömbök mellett megkerülhetetlen tényezővé váljon a Mi Hazánk mozgalom, mint a harmadik út.